A piros kékek és a kékek gyűrik egymást a műfűvön, a pálya szélén pedig szakavatott szurkolók és felkészült testnevelők kísérik figyelemmel a játékot. Több évforduló is kapcsolódik a focitornához. A 10 éves egyházi fenntartás csak az egyik. A műfűnek ugyanis jogelődje is van, igaz több évtizeddel ezelőttről. Igaz, akkor még nem műfűves pálya volt, hanem aszfaltos, de 40 évvel ezelőtt ebben a hónapban adták át ünnepélyesen. A nevelőtestületünk úgy gondolta, hogy erről az évfordulóról 10 kiemelt program keretében emlékezünk meg, és az egyike a programoknak a Györfi 10 labdarúgó torna, amelyen 6 csapatnak a nevezését fogadtuk el, és ennek a 6 csapatnak a mérkőzései zajlanak a mai délelőttön. Játszanak itt még egymással a fehérek és a feketék, valamint a sárgák és a zöldek. Az iram, a színvonal és az izgalom is éppen a megfelelő szinten áll. Egészen addig, amíg el nem kezdődik a büntetőpárbaj, amely igen ritkán látható gólt is hoz. És mivel a műfüves pályán is csak egy maradhat, így vagy úgy, de dönteni kell. Én, mint sportoló papként különösképpen is szolgálmazom mindig, mert megtapasztaltam életemben gyerekkoromtól kezdve, hogy mennyire egészséges alapvetően, mennyire közösségre nevelő, mennyire segíti a egymáshoz való viszonyulás pozitivitását. Én azt gondolom, hogy minden az egyházban is mindig támogattuk és támogatjuk ma is a sportolást. Hát a futball meg különösképpen is fontos, hiszen egyik legnépszerűbb sport, és hát a fiatalok meg a gyerekek nagyon szeretik. Azt gondolom, hogy ez is egy jó kis közösségnevelő, és hát mindenképpen önnevelő is, hiszen ugye nagyon sokszor le kell mondanunk sok mindenről azért, hogy mondjuk nem a telefont nyomkodjuk, meg a számítógépet, hanem ki kell menni, és még ennél a rossz idő is van, most is a mérkőzések alatt van egy kis eső is, akkor is megyünk és tesszük a dolgunkat, ami a sport megkövetel. A torna legjobb játékosa Molnár Milán. Minden csapat oklevélben részesül, aztán az első 3 helyezett kupában részesül, a legjobb játékos egy focilabdát fog kapni, illetve még értékeljük kupával a legtöbb gólt elérő játékost, a legtöbb vagy a legjobb játékos. Torna legjobb kapusa Karlovics Oliver. Alapvetően nagyon jó mérkőzések voltak, mindenki odaadta magát, és ez a legfontosabb, azt mondom, hogy mint a tanulásban, ugyanúgy a sportban is ne csak úgy tegyük a dolgokat, hanem szívvel, lélekkel is. Azt mondom, hogy ez lejött, azt láttam, hogy mindenki győzni akart, nagyon szoros mérkőzések voltak. Hát ugye kicsit szomorak vagyunk, mert a saját iskolánk, mint rendezők, ugye utolsók lettünk, de igazából egy mérkőzést sem vesztettünk el rendes játékidőben, nem büntettük el, azok pedig ugye mindig benne van a hibázás lehetőség, ez sokszor azt mondom, hogy az lutri, a büntető, de a lényeg azt mondom, hogy a játék, egymásnak a tisztelete, egymásnak odafigyelés, és azt mondom, hogy egy ünnep volt mindenképpen az iskolánk számára. Győztese büntető párbajban a Kispultosi Általános Iskola.